Sziasztok! Az én nevem Shave Gamer, és a mai videóban egy sztár vendéggel fogunk játszani. Azaz, Nedettel. Úgyhogy Sziasztok! játszunk. Ja. Amúgy jól hallani engem? Persze téged igen, azt akartam kérdezni, hogy engem jól lehet hallani. Ha, lehet. És a tévé nem hallatszódik be? De eléggé. Nagyon zavaró? Annyira azért nem, de picit. Hadud, Nem, mikor hívtam volna? fel is ugrottam. Rendben. Mit foglaljunk be? Tehát nem jössz Szencs is? De, Baszki. Itt vannak egy csomóan fent Szencsisnél. írok. Berkit kezdő. Ja, most ezeket Jaj, veszem az encsiset. Gondoltam rá egyébként, hogy legyünk egy kakast, aztán felugrálok egy botival. hol vagy? Itt, bocs, ahogy késtem. Jó, mert ne gyere fel, mert vannak fönt. És hogy téged nem hallnak? Vagy Dehogy nem. itt egy gyerek, Ezért. aki nagyon lag volt, de nagyon durva. Oké. 2 HP maradt, mert leestem. Hol a kard? Jó. PLS akcia. De amúgy behettem az egységet, úgyhogy nekem látsz. Thanks. Na, bocs. Szépen leesett, nem is. Ja. Milyen karddal vagy? Most sima diával, mert nem gondoltam, hogy ennyire kemény gyerekek is akadnak itt. De legközelebb kiviszek valami. De mondom, fönt van egy diás, meg egy vasas, azt hiszem. Lerakjuk szerintem. Megpróbáljuk. Ha, menj előre. Takarni. Ja, jó, thanks. Ha, lol. Na, De ez egy kemény esés volt. leestél? Aha. Itt van gyerek, akit az előbb Ja, találtam. ja, azt akartam mondani. Megy egy a bázis felől. Cucc Ja, nélküli. én mindjárt írom. Oh. Azt a... Jó, meghaltam, ott van lent a cuccom, vedd már fel. Felszom. Cusztalan az nem fogja felszedni. Jó. Leestél? Ha, lelöktek. Merre? Talán nem. Hú, nem látom cuccait. Merre estél le? Egy ilyen fa mellett voltam. Mindegy, megkeresem. Valami megtalálom szerintem. Itt a foldiás. Hát, Az van, hogy 2000-en van, azt... Jaj, ott vannak, akkor én megyek is. ez kedves vendégszeretet. Thanks. Hát most na, cucca nélkül nem sokat érek. Nem, azon nincsen baj. Most a gyerek így nekem támadott fakarddal, mert azt hitte, hogy olyan lol kemény. Ez a napi rajt, de nem. Úgy nem hallatszik be nagyon a videóben neked a tévé. A videóban nem. Skype-ból lehet, azért bocs, de videóban nem nagyon csipor. Hát ez nagyon menekül akkor szerint. Beiszom mindjárt az erőt. Azt hittem lefoglalni a gyerek, jó. Na, veszek egy jópét. Úgy itt vagyok, ahol 300 dolcsi egy jópé. Tényleg? Ha. Na, jó. De hát ott sokkal több. Tudom, nem Tudod akarok a venni, könnyebb csak feljutni? Aha. akarok felmenni, csak ugrálgatok. Na, pont kitörölték. Amúgy már mehetnénk XP-ért és enchantolni, mert encsis kardokból sincsen, meg szentet is akarok egy. Nekem mindegy, csak 3 élet sújtöttem van, vagyis egy sima életes. Amikor így rám írtál, hogy szélkaptak egy kicsi fejlőst, így Jézusom, ez itt mi lesz? Ez itt fucking nedek. Ja, itt szoktam játszani. Amúgy az a Ah, kari, amivel szoktátok PvP-zni, az még igen. van? Nincs. Ja, visszakérte a srác, ugye? Aha. És hát nem visszakért, csak Milyen karakter vagy? ZK vagyok. Jó. Azt akartam kérdezni, hogy milyen rangnak a spélista. Az arra hívok. Ha, te nagyon menő vagy ezzel. Ennek itt tank. Hú, hát ez a jungle forra volt. Na, hol vagy? Nem tudom, eljumpoltam valahova rohadtul. Figyelj, gyere oda a házhoz, ahol van a csirke. Én meg rádugrom, hogy milyen csirke, steak. Én meg rádugrom.
A izénél vagy? Fölötte vagyok. A fánál. Azon nevezek. Egyre vissza. Ja, az a skorpion. Ó, várjál. Ja nem, az nem skorpion. Csak ugyanolyan skinje. Ja, jó, várjál. Kopia. Na itt vagyok. Csak Ja, látom, hogy itt tesóm kijött a bejött. Brencs és full diában, kinyírom a gyereket. Hol vagy? Ne, Vagy? engem is, most engem írták. Ja, nem. Én nem. Ja, ez a nekvok. Én meg a nedetet olvastam. Jó, gratulálok Balázs. És vagy. Ja, kösz. Jaj. Amúgy majd a csatolat linked már be. Ja, persze. Azt a kurva! Ez nagyon nagyot sebez. Jó, inkább leugrok. Beiszem az erőpotit, meg az aranyalmát. Rajta is volt szerintem. Tessék? Rajta is volt. Jó, hát rajta biztosan volt egy kis aranyalmú. Ó, persze, köszi, hogy lerúgtál. Nagyon köszi. Thanks. A... Ne! Baszki, most ezt szedtem 200 vagy 218. Jaj. Két. És az. Menni kéne aranyalmé, mert alig van. Mert alig pénzem. Jó. Igen, el kéne venni már nekem is. Na, Szóval most fogyott el. szerintem akkor gyerünk is. Amúgy az intródat milyen weboldalon csináltad? Én csináltam Csinálták olyat, nekem. pardon. Én tudok olyan sajátot csinálni, hogy van egy olyan, hogy szétrobban a nevem két része, de nem tudom, most már le lehetne váltani, mert már egyre. De úgy van untúrneded neved? Micsoda? Van untúrneded? Várjál, nem hallak tévétől. Untúrneded van. Alakíts már lejjebb. Lehet halkítani a tévét? Jó, hát nem. Lehet egy pillanatra halkítani a tévét? Na, én meg már jövök felfel az encsisnél. Bocs, de nem lehet. Na, hány? Felveszel, nem? Aha, este. Persze. Megvan a full version. Nekem is. Úgy jó az. Ott is maradunk. Basszus, le is löktek. Öröbbal. Na, kit. Hány perces lesz a videó? 5-6 aztán. Vagy 10 5-6? szétvagdosom. Akkor már vége van? Tessék? Már vége van? Nem hiszem. Nem hiszem, hogy 5 perce beszélünk egyébként. Hát de már 10 perc beszélünk lassan. Akkor köszönjük, hogy néztétek ezt a videót. Ha, a következő. Sziasztok!